darkness, my old friend. Oh, thank you. I'm to meet you again. Na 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 na. The people. Said that he doesn't want to get in trouble. There's a lot of trouble around here. Doesn't want to get filmed or his store get filmed because he might get in trouble. Our guy started to talk on the phone for another like 10 minutes straight. Yeah. We waited a bit more and then asked again if he would let us film, maybe only the outside. And yeah, eventually he agreed to let us film the outside, but it was difficult. I don't know. It was just like I don't even know how to put it. You could see the kindness in his eyes that he would want to help us, you know. Yeah. But he just couldn't. Like, you know, he said that okay, outside is okay, but reluctantly. But he said that no inside because he doesn't want us to show his products that he's selling. Karbantartás miatt a kőbányai villamosok helyett a Blaha tér és az éles sarok között a 28-as vontóbusz közlekedik. Az új köztemetők felé a 64-es villamossal utazhatnak, amely minden nap egész nap jár. Üdvözöljük utasainkat! És azt szeretnénk megkérdezni, hogy esetleg lenne idejük ma egy kicsit elbeszélgetni velünk, szóval semmi hivatalosról nem lenne szó, csak egy kicsit a filmünkbe belesegíteni, hogyha elmennénk. Menekültek nyilván azok az emberek, akik azért sokkal több segítségre szorulnak, mint mondjuk egy olyan munkavállaló, aki egy céghez jön dolgozni, de nekik is lehetnek olyan nehézségeik, amik a társadalmi integrációból fakadnak, tehát ugyanígy a nyelvtudás hiánya, az eligazodás ügyes bajos dolgokban, úgyhogy a menedék mindenkinek segít. Szoktak lenni a korepetálások magyar óra, mert ugye az is nagyon-nagyon fontos, hogy minél inkább, hát Magyarországon azért az jellemző, hogy azért még mindig viszonylag kevesen beszélnek angolul, és ezért azért az ideérkező külföldieknek elég fontos az integráció szempontjából, hogy megtanuljanak magyarul. A Józsefvárosban azt tudom, hogy van egy nagyon mongol kapcsolódás, illetve nálunk ügyfélként kevésbé jelennek meg a dél-kelet-ázsiai emberek, tehát mondjuk a kínai, vietnámi célcsoport, ők azért az olyan szempontból nem annyira szorulnak segítségre, tehát hogy ennél azért a mi ügyfélkörünknél színesebb szerintem Józsefváros. Ott a Népszínház utca szerintem ez egy nagyon jó példa erre. Különben a menedék irodája 1 évvel ezelőttig a Népszínház utcában volt, és nekünk nagyon sok kötődésünk van így a kerülethez, és ez nem is állt meg a mai napig. Tehát, hogyha ezek úgy hívják, hogy interface, tehát, hogy amikor vannak ilyen találkozások, és azokat tudjuk facilitálni, akkor ez nagyon sikeres tud lenni. Az a tételmondat az van, hogy az integráció egy kétirányú folyamat, hogy mindig az odaérkezőnek kell
erőfeszítést tenni, de a befogadó társadalomnak is nyitottnak kell lenni annak érdekében, hogy az ide érkezők otthon érezzék magukat. Az egy kérdés már, hogy az alapvető életfeltételeket hogy tudják az emberek biztosítani. Azt hiszem, hogy azért ez egy nem nagyon titkolt tény, hogy a lakáspiaci helyzet az rettenetesen nehéz ma Magyarországon. Ez különben szerintem nagyon fontos így a Józsefváros kapcsán is. Nyilván fölmerül a megélhetés kapcsán a munkahelyek, munkakörülmények. Ebben abból a szempontból egy kicsit jobb a helyzet, hogy azért rengeteg magyar munkaerő hiányzik, egyáltalán a szolgáltatóiparból, egészségügyből, ugye ez látszik, hogy ez egy nagyon nagy probléma, de ettől pont azért, mert külföldieket is foglalkoztatnak ott, azért az, hogy munkaerőpiaci kizsákmányolás merülhet föl, hogy a kiszolgáltatott helyzetre mondjuk a munkáltatók rájátszanak, és mondjuk nem megfelelő munkakörülményeket teremtenek, azért ez is egy nagy kockázat. Annyit kérni, ez már független tőled, hogyha tudnánk egy kicsit ilyen közelieket venni. Just some details. We could do this, but now if we are going with this, we have to find another store. So we have to start from the beginning.